vagyok, a Miskolci Egyetem villamosmérnöki szakán tanulok. Most végzem a 3. évemet, és most először vagyok az alkalmazott mérnöki tudományok versenyén, ez a 12. ilyen verseny, és a versenykiírás szempontjából az volt az elvárás, hogy egy gömbrobotot kell építeni, különböző kritériumok meg voltak szabva a gömb méretét, súlyát és mozgékonyságát illetően. Én úgy kerültem oda, hogy Mars roverrel foglalkozó társulatot keresett Magyarországon, az a mi osztályunk volt a Magyar Tudományos Akadémián, és onnan a főnököm engem küldött, hogy foglalkozok a fiatalokkal. A verseny alapötlete, ez a 8x8-as pálya szintén Attiláé, hogy olyan fiatalok által megvalósítható eszközök jöhessenek létre, amivel versenyszerűen részben robotikai, részben akár űrkörülményekre vagy különleges távoli helyekre lehessen eljutni, azaz távirányítható, részben önvezérlő, sőt akár teljesen autonóm robotok jöjjenek létre. Én egy mikrovezérlővel hajtott robotot építettem, eddig hál' Istennek elég jól állok a verseny ranglistáján, és remélem, hogy a továbbiakban is hasonló sikereket fogok elérni. A végeredménye ennek az, hogy a középiskolások az érettségihez, vagy akár szakmai versenyhez tudnak erőt gyűjteni, és hát ugye nyernek, előnyt érnek el. A egyetemisták BSC-n főleg TDK, aztán utána diploma munkaként használhatják fel, a még komolyabbak pedig PhD-t írhatnak belőle, az ehhez való cikkeket az itt megvalósított fizikai, matematikai, elektronikai, számítástechnikai háttérrel színesítik. Olyan kétkezi űrszondaépítők, mint például a magyar szatellit, a MASAT 1-nek a létrehozói 2007-ben jöttek először a versenyre, 2008-ban megnyerték, 2009-ben már űrszondát építettek, 2010-re elkészültek, és 2012-ben felküldték őket a világűrbe, és csak azért ért véget a misszió, mert olyan pályára helyezték őket, ami másfél év múlva, vagy pedig max. 3 éven belül visszaér a Föld légkörébe, és ezért megsemmisül, de abból a sorozatból, amivel őket felbocsájtották, ők voltak a legjobbak.